Tímár Schneider Zita az Evosoft marketing és kommunikációs csapatának tagja. A cégnél töltött 14 év alatt számos rendezvényt szervezett már a néhány fős üzleti eseményektől a több mint 1300 fős Evo Piknikig, új évköszöntőig, vagy éppen nemzetközi konferenciákig. Tartott már oktatást, bemutatót, előadást cégen belül és kívül is. Ezekbe mindig belevitte kreativitását, újító gondolatait, és nem ijedt meg attól sem, ha valami újdonság jött szembe. Most viszont olyanra vállalkozik, amit eddig soha nem mert megtenni. Nagy közönség előtt fog beszélni élete egyik nehéz időszakáról, amikor édesanyaként tért vissza a céghez, és megpróbálta felvenni a fonalat a munka világával. Nem volt könnyű, és hogy miért nem, arról Zita árul most el részleteket. Fogadjátok sok szeretettel a színpadon Tímár Schneider Zitát! Felette már eljárt az idő. Elavult lett a tudása. Biztos sok dolga van, meg amúgy is vele nem lehet másról se beszélni, csak a gyerekről. Motiváció? Tuti nem akar már dolgozni. Oké, ma itt van, de holnap beteg lesz a gyerek, aztán elmegy táppénzre. Szerintem az ő karrierjének már befellegzett. A kisgyermekes kollégákra nem lehet komolyan számítani. Ismerősek ezek a mondatok? Nekem igen. Méghozzá onnan, hogy nagyon sokat hallottam őket. Férfiaktól, nőktől, kollégáktól, főnököktől. És igen, néhány évvel ezelőtt én is hasonlóan gondolkodtam, sőt azon kaptam magam, hogy ki is mondtam ezeket a mondatokat. Sajnos. Ma körülbelül 35 olyan kollégánk van, akire mondhattam volna ezeket a mondatokat. Ők azok, akik jelenleg szülési vagy kisgyermeknevelési szabadságon vannak, ám valamikor majd szeretnének visszatérni az Evosofthoz és a munkavilágába. Én is egy vagyok közülük. Csak azzal a különbséggel, hogy én már megtettem azt az utat, ami előtt még csak most állnak ők. Az utat, amit hullámvölgyek és meredek lejtők tettek izgalmassá. Az utat, amin önmagamnak is sikerült bebizonyítanom, hogy ezek az állítások nem igazak. Most szeretnélek elkalauzolni titeket ebbe a világba, és remélem, hogy az előadásom végén ti is hozzám hasonlóan fogtok gondolkodni. Hallgassátok meg a történetemet. Ez a történet valamikor 2017-ben kezdődött. Nagyjából 30 körül jártam, stabil párkapcsolatban éltem, alakulóban volt az egzisztenciám, volt egy szerethető munkahelyem, és voltak jófej kollégáim. De egy valami, vagyis leginkább egy valaki azért még hiányzott. Egy gyerek. Úgy döntöttünk a férjemmel, hogy kisbabát szeretnénk, és nagyon hamar, mondhatni, hirtelen megfontolásból terhes lettem, majd megszületett a kisfiunk, Ádám. Aztán itt hagytam az Evosoftot, elköszöntem úgy 3 évre. 3 év. Azért kisgyermekes távollét mércéjével nézve ez nem olyan hosszú idő. Csak 3 év. Na de milyen 3 év volt ez? Olyan 3 év, ami alatt feje tetejére fordult mindannyiunknak a világa. Elég, ha csak a Covid-ra gondolunk. Nem kell nektek mondanom, hogy ennyi minden változást hozott az életünkben. Aztán lett olyan, hogy home office. Hát őszintén azt se tudtam, hogy mi az. Azelőtt, amikor jött hozzánk a kéményseprő vagy a gázszerelő, szabadságot kellett kivennem. Akkor beköltöztünk ebbe a nagyon szép és új, modern irodaházba. Meglepődve tapasztaltam, amikor bejöttem, hogy hát itt bizony még a lift is beszél. Sőt, nem úgy van, hogy beszállok valamikor, és kell döntöm, hogy hova megyek. Itt előre meg kell mondani, hogy hanyadik emeletre szeretnél menni. Hát, csak röpke 300-400 fővel lettünk többen, és még az ügyvezető személye is megváltozott. De nem telt el csak 3 év. 3 év. 3 év után így álltam itt az Evosoft bejáratánál. Mai napig emlékszem, hogy gombóc volt a torkomban, görcsben állt a gyomrom, és remegett kezem, lábam. Komolyan azt sem tudtam, hogy melyik ajtón jöjjek be. Most a forgóajtón, vagy a mellette lévőn. Körbenéztem, hogy látok-e itt kollégát, aki segít útba igazítani. Aztán persze járt a gépezet odabent. Hogy fogod ezt megcsinálni? Fogsz-e úgy pörögni, ahogy régen pörögtél?
Meg tudod majd csinálni? Mi lesz, hogyha hibázol? Még rosszabb. Mi lesz, ha valaki meglátja, hogy hibázol? És különben is, mi lesz az otthoni dolgokkal? Hogyan fog ezután menni? Pedig én csak egy jó anya, jó feleség, és megint teljes értékű evosoftos akarok lenni. Jó vagyok én ehhez? Elég jó vagyok én ehhez? Hát úgy voltam vele, hogy tiszta cikét állni, úgyhogy csak be kéne menni. Úgyhogy megráztam magam, vettem egy mély levegőt, bent tartottam, és azt mondtam, hogy lesz, ami lesz, bemegyek. És képzeljétek, a csapatom már várt rám. A csapat, ahol a magam 10 evosoftos évével én voltam a rangidős. A csapat, amelynek a tagjainak az interjúján még én is részt vettem. A csapat, akinek a tagjait én tanítottam be, és bármit kérdeztek tőlem, csuklóból tudtam a választ. Hát a helyzet most fordult. Rangidősből újonc lettem. Hát elég fura érzés volt. De úgy voltam vele, hogy voltam én már evosoftos, hát csak fog ez is menni. Meg különben is. 3 év alatt annyi mindent túléltem már. Hát az első egy terhesség utáni depresszió volt. Nem volt túl könnyű. Aztán jöttek az anyatejnácik. Akkor jöttek utána azok, akik szerint csak a természetes szülés a szülés, a császármetszés, az valami luxus, meg kívánságműsor. Na mondjuk őket mai napig el tudnám nagyon mélyre ásni. Akkor ott voltak azok, akik a játszótéri bezzeganyák voltak, a táplálkozási, meg hozzátáplálási szakértők. És akkor jöttek azok is, akik minden mondatokat úgy kezdték, hogy figyelj, nem akarok beleszólni, de... Szóval elég sok mindent sikerült túlélnem. És különben is azzal, hogy visszajöttem az Evosofthoz, gyakorlatilag visszakaptam az identitásomat. Ugyanis amikor szülő leszel, megszűnsz név szerint létezni. Lesz belőled anya, apa, anyuka, apuka, jobb helyeken meg édesanya, édesapa. Viszont itt az Evosoftnál egyedül én vagyok. És ez baromi jó érzés, szóval köszönöm, hogy ezt visszakaphattam. És most, hogy visszakaptam az identitásomat, jöhettek a komolyabb feladatok. Meg is kaptam az elsőt. Evopikniket kellett szervezni. Utoljára 2017-ben szerveztem meg ezt az eseményt, Kamaraerdei Ifjúsági Parkban voltunk, nagyjából 1000 fő, mint egy kisebb falunap. Úgyhogy jól sikerült a rendezvény, az egyetlen bökkenő az volt, hogy amikor ezt szerveztük, én 9 hetes terhes voltam. És mivel nem viseltem túl jól az első trimesztert, ezért volt egy B-tervünk. B-tervünk Bianca személyében akkor, aki még új belépő kollégaként meg kellett tanulnia a teljes forgatókönyvet, hogyha velem bármi történik, akkor átveszi a stafétát. Volt B-terv. Hát úgy voltam vele, hogy mégiscsak ez az első és utolsó rendezvény, mielőtt lelépek itt a gyerekkel, úgyhogy összeszorítottam a fogamat, és azt mondtam, hogy lesz, ami lesz, de én ezt a napot lehozom. Sikerült, bármennyire meleg volt, túléltem, jól sikerült a rendezvény, nagyon pozitív visszajelzéseket kaptunk tőletek, úgyhogy sikertörténetként vonult be ez az esemény az Evosoft történetébe. 2022-ben hasonló volt a feladat. Evopikniket kellett szervezni, a helyszínünk a már ismert Kamaraerdő volt, ezúttal a cirkusz varázslatos világát hoztuk el nektek, és több mint 1350-en voltatok az eseményen, ami azt jelenti, hogy az Evosoft történetének ez volt az egyik legnagyobb rendezvénye. A program jól sikerült, nagyon jó visszajelzéseket kaptunk, szerettétek ezt a rendezvényt, pipa, újabb sikertörténet. Na és mit gondoltak? Szervezési oldalról simán ment minden? Hát baromira nem. Olyannyira nem, hogy képzeljétek, az első olloslevél fölött, miután megírtam, jó fél órát ültem. Jól fogalmaztam? Minden infó helyes a levélben? Nincsenek helyesírási hibák? Egyáltalán jó e-mail címeket választottam ki, amikor kiküldöm? Nem tudtam. De addig hezitáltam, hogy csak ki kell küldeni ezt a levelet, úgyhogy remegő kézzel rányomtam a szent gombra. Egészen egyszerűen nyomasztott a tudat, hogy nekem ennyi embernek kell információt adnom. Sőt, ezekért az információkért én vagyok a felelős. Hát szorongtam, kapkodtam.
Kérdeztem sokat. Akkor is, amikor nem kellett volna. Úgy éreztem, hogy ami korábban volt, az megsemmisült. A tudás, a háttérinfók, a tapasztalat, a helyismeret, minden, amitől biztonságban éreztem magamat, semmivé foszlott. A gép megdolgozott bent. Na ugye, hogy nem tudod megcsinálni? Ugye, hogy kevés vagy már ehhez? Nem pörögsz már úgy. Hogyha ezt a kis feladatot nem tudod megcsinálni, mi lesz a többivel? Neked már befellegzett. És hogy mit próbáltam csinálni? Hát megpróbáltam kompenzálni, és megpróbáltam bizonyítani. A kollégáknak, a főnökömnek, meg magamnak is. És ment a dolog? Nem. Egyre csak lejjebb csúsztam. Olyannyira nem, hogy küszöbön állt egy második depresszió, és mivel tudtam, hogy ez milyen, nagyon nem szerettem volna belecsúszni. Azt gondoltam, hogy ennek itt véget kell vetni. Nekem innen valahogy fel kell állnom. 3 dolog volt, ami segített. Az első, hogy elfogadtam a jelenlegi helyzetet, és nem küzdöttem tovább ellene. Elfogadtam azt is, aki vagyok. Egy édesanyja, egy feleség és egy evosoftos egy személyben. Beláttam azt is, amit a kétségbeeséstől korábban nem láttam be. Azt, hogy egészen egyszerűen elvesztettem a hitemet önmagamban. Mert sem én, sem a tudásom, sem pedig a tapasztalatom nem lett kevesebb. A sikerhez egyetlen dolog kellett. Azt, hogy el is higgyem, hogy ezeket a feladatokat én meg tudom csinálni. Aztán volt még egy dolog, ami segített. Mégpedig az, hogy voltak olyanok, akik nem hagytak magamra. És ők a csapatom. Nézzétek meg ezt a képet. Én olyan büszke vagyok rájuk. Ez a kép tökéletesen megmutatja mindazt, amit én a kollégáktól kaptam. Társakat, akik nem hagytak magamra, amikor nagyon nehéz helyzetben voltam. Társakat, akik segítettek megteremteni egy olyan biztonságos, elfogadó és befogadó környezetet, amitől azt éreztem, hogy én újra ide tartozom. És ezért nagyon hálás vagyok nekik. Aztán a harmadik dolog, ami segített, hogy elkezdtem magamban felfedezni azokat a tulajdonságokat, amitől újra értékesnek éreztem magamat. Az első az volt, hogy stresszkezelésben és probléma megoldásban elég sokat fejlődtem. Szülőként ugyanis te kapsz egy csomagot, ami 10%-ban nagyon cuki, de 90%-ban sír, ordít, bömböl, pelenkacserét szeretne, fázik, de melege van, mozog, de még nem csinál semmit sem, éhes, de már túl jól lakott. Csupa olyan helyzet, amire egyszerűen nem lehet felkészülni. Szülőként rendszeresen újra terveztem a mindennapjainkat, próbáltam méltósággal és kellő türelemmel viselni ezeket a helyzeteket, meg persze arra is figyelni, hogy nem csak a gyerekből áll a világ, egy csomó más dolgot is el kellett intézni, amik az én feladataim voltak. Úgyhogy stresszkezelésben, probléma megoldásban és multitaskingban elég sokat fejlődtem szülőként. Bármelyiket kitűnően tudom használni a mindennapjaimban az Evosoftnál. Aztán rájöttem arra is, hogy egész jó vagyok időgazdálkodásban. Szülőként az egyik legnagyobb kincs számomra az idő, ugyanis nincs belőle. Szülőként állandó időhiányban szenvedek. Folyamatos időnyomás alatt kell teljesítenem a feladatokat, amikor nincs idő hezitálni, nincs idő vacilálni órákat, heteket. Amikor feladat és helyzet van, dönteni kell. Ezt a képességemet például rendezvényszervezés során tudom használni. Hogyha a forgatókönyvben van valami eltérés, van valami gigszer, akkor ott helyben az adott információk és képességeim szerint dönteni kell, hogy a rendezvény tovább haladhasson. Aztán szülőként rájöttem arra, hogy hát bizony előre kell tervezni. Nem lehet a mának élni. A mát túl kell élni, de gondolni kell a holnapra, a hétvégére, az ünnepekre, vagy akár a nyári szünetre, amikor bezár a bölcsi, az óvi, az iskola, te jönnél dolgozni, de a gyereket el kéne pakolni valahova. Szülőként óhatatlan és hosszú távon stratégiában gondolkodsz. Például a kisfiam, aki majd bő 1 év múlva kezdi az évet az iskolában,
még ráérnénk ezzel a témával foglalkozni. Viszont már most elkezdtem feltérképezni az intézményeket a környéken, hogy megtaláljuk az ő személyiségének és képességeinek legjobban illőt. Szülőként elkezdett stratégiában hosszú távon gondolkodni, és minden feladatot, minden célt ennek a stratégiának rendelsz alá. Azt gondolom, ez egy olyan rendszer szintű gondolkodás, aminek minden projekte hasznát tudja venni itt az Evosoftnál. Ami érdekes, hogy rájöttem arra, hogy szülőként nagyon sokat fejlődött az érzelmi intelligenciám is. Sokkal empatikusabb, sokkal türelmesebb lettem, és sokkal érzékenyebbek lettek azok a receptoraim, amiket az emberi kapcsolatokban használok. Hát azért korábban én is hajlamos voltam arra, hogy korán, időnként túl korán mondjak ítéletet és véleményt valamiről. Ez azonban változott. Mostanában sokkal jobban figyelek arra, hogy egy-egy beszélgetésben valóban jelen legyek. Értően figyeljek, és véleménymondás meg ítélkezés helyett kérdezek. Azt vettem észre, hogy sokkal gördülékenyebb lett a kapcsolatom a kollégákkal. Sokkal kevesebb a konfliktus, és sokkal könnyebben jutunk konszenzusra. Ezzel pedig mind a ketten nyerünk. Emlékeztek még, mi volt az a 3 dolog, ami segített nekem? Az egyik, hogy elfogadtam a jelenlegi helyzetet, és ebben a helyzetben önmagamat. Voltak olyanok, akik mellettem álltak, ők voltak a társaim. És felfedeztem azokat a tulajdonságokat, amiktől továbbra is azt éreztem, hogy értékes vagyok. Én nagyon hálás vagyok az Evosoftnak, amiért biztosította számomra ezt a biztonságos és befogadó környezetet, ahol ezeket a szerepeket egyeztetni tudtam. Úgy éreztem, hogy visszatérve a munkába, a feladat nem teher, a munka nem kihívás, és egy olyan környezetben lehetek, ahol újra megszerettem dolgozni. Kisgyermekes kollégák. Szerintetek ők már nem motiváltak? Szerintetek ők már nem akarnak dolgozni? Mit gondoltak, az ő karrierjüknek már befellegzett? Szerintetek ők kevesebbet érnek, mint bárki más? Velem együtt körülbelül 40-en vagyunk az Evosoftnál, akik élő bizonyítékai annak, hogy ezek nem igazak. Több mint 40-en vagyunk, akik szülési vagy kisgyermeknevelési szabadság után 2, 3, 5 vagy 7 év után visszatértünk az Evosofthoz, a munkavilágába. És ha nem is ugyanabban a projektben, nem is ugyanabban a pozícióban, de visszajöttünk. Csináljuk a feladatunkat, és építjük a karrierünket. Arra kérlek titeket, hogy ha érkezik hozzátok egy kisgyermekes kolléga a csapatba, akkor fogadjátok őt, bátorítsátok őt, segítsetek neki is megtalálni azokat az értékeket, amitől újra azt érzi, a csapatba tartozik. Segítsetek neki egy biztonságos és befogadó környezetet teremteni. Én ugyanis hiszek abban, hogyha egy kisgyermekes munkavállalónak biztosítják a kellő rugalmasságot, hogy megtalálja az egyensúlyt a munkája és a magánélete között, akkor szívvel, lélekkel fogja végezni a munkáját. Kérlek titeket, hogy ne hagyjátok őket magukra. Főleg akkor ne, amikor megérkeznek az első munkanapjukon. Ott állnak majd az ajtó előtt. És ne csak bemenjenek azon az ajtón, hanem azt érezzék, hogy megérkeztek. Mert én már megérkeztem. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Köszönjük szépen, Zita, a szívhez szóló előadást, és ki is nyitnám, hogy akinek van kérdése, nyugodtan tegye fel Zitának. Kezek a magasba. Online még nincs, akkor kérdezek én. A bemutatkozásodban írtad, hogy az előadás is egy gyógyulási folyamat része. Mit gondolsz, segített ez számodra? Köszi a kérdést. Nagyon sokat. Nem csak maga az előadás, hanem egyáltalán a felkészülés és visszamegyek az időben, maga az elhatározás, hogy én ide kiállok elétek, és olyan dolgokról fogok beszélni, amiről nem feltétlenül egy kávé mellett beszélgetek mindenkivel, hanem saját magamról, méghozzá arról az oldalamról, ami lehet, hogy sokatok előtt rejtve maradt,
a gyengeségeimről, mert hát miért is mutogatná az ember tártorokkal a gyengeségeit. Igen, nekem is voltak, és nekem nagyon sokat segített az, hogy ezt átgondolva, felkészülve elmondhattam itt nektek, és vállalom azt, hogy igen, ez is én vagyok, ez is én voltam, és szerintem mindenkinek, aki hasonló problémával küzd, egy nagyon-nagyon komoly lépés lehet, hogy ezt átgondolja, és valamilyen formában kiadja magából. Nekem legalábbis egy nagyon jó élmény és tapasztalat volt, és kívánom, hogy ezt mindannyian éljétek meg valamilyen formában. Úgyhogy igen, a válaszom segített. És remélem, holnap is így fogom gondolni. Biztos vagyok benne. Na, megérett ez idő egy kérdésre? Igen, itt van Balázsnál. Szia Zita, én is köszönöm az előadást. Egy olyan kérdésem lenne, hogy van-e olyan ember számára is tanácsod, aki mondjuk egy olyan embernek a párja, aki most megy vissza dolgozni, hogy te milyen pozitív mintákat láttál esetleg a családodban otthon, amik azt támogatják, hogy te könnyebben megérkezz újra a munkahelyre? Most az alatt azt érted, hogy a család hogyan támogatott ebben? Igen. Hát a család, igen, nagyon fontos. Tehát mindenképpen kell olyan társ, aki bíztat téged, és ott van melletted lehetőség szerint. Ez lehet akár a párod, lehet akár a barátod, a szülőd, bárki, akinek el tud mondani, hogy benned most milyen kétségek vannak, aki meg tud erősíteni ezekben a dolgokban, ezekben a kételjeidben, hogy amikor ott állsz, hogy nem fog menni. Itt vannak azok, akiket én tanítottam be, és sokkal fiatalabbak, mint én, és sokkal kevesebbet dolgoztak itt az Evosoftnál, mégis sokkal többet tudnak, mint én, hogy vehetném fel velük én a versenyt, hogyan hasonlíthatnám én magamat hozzájuk. Aztán rájössz, hogy nem is kell magadat hozzájuk hasonlítani, hanem tenni kell a dolgodat úgy, ahogy tudod, a saját képességeid szerint, és hogyha ebben valaki otthon vagy a környezetedben megerősít, az fontos. És elhesegeti a hülye kérdéseket, amik a fejedben vannak. Rendben, először hátul, és aztán utána Zoli. Igen, köszi Zita, hogy felállok itt a hátsó sorból. Köszi Zita, felidéztem most magamban a 3 év szülési szabadság után, visszamentem első nap dolgozni. Borzasztóan vágytam már rá, hogy ne csak gügyögés vegyen körül, és már a munkatörvénykönyvét olvasgattam szabadidőmben, úgy vágytam felnőtt dolgokra. Ma ezen röhögök, itt ül mellettem a jogász. De hogy aztán bementem dolgozni az első napon, hazamentem, és azt éreztem, hogy agyhalott lettem, hogy az én agyam ezt már nem fogja tudni elviselni, hogy ennyire sokrétűen kell gondolkozni újra, és ennyire mást kell újra csinálni. Olyan, mintha pihenne az agyunk ez idő alatt azon része, amit tényleg a munkában használunk. És itt most én csak rá akarok erősíteni arra, amit mondtál, mert nagyon fontos az üzeneted. Ne kételkedjetek magatokban, nők, akik még a szülés előtt álltok, mert simán vissza lehet jönni, és értékesebben jövünk vissza, mint ahogyan elmentünk. Én ebben nagyon-nagyon hiszek. És a férfiak figyelmét meg arra hívnám itt fel, hogy sokat beszélünk manapság arról, hogy milyen a modern apa, hogyan tud jobban benne lenni a gyermeknevelésben, a családban. Nagyon sok helyről most ezt olvassuk, már erről beszéltünk itt az Evosoftban is, több előadás keretében is. Úgyhogy Balázsra is rácsatlakozva, Zitára is, segítsétek a párjaitokat, és lányok, nők, ti meg ne féljetek ettől a helyzettől, mert megugorható. Ezt fontosnak tartottam elmondani. Szia Zita, itt az a remek alkalom, hogy ilyen intim közegben feltettek végre egy olyan kérdést, amire eddig nem volt lehetőségem. Hogy... Már vártam. Nem, igaz, azt szeretném kezdeni, hogy ugye, hát elég közelről láttuk ezt a visszatérést és ennek a nehézségeit. És hát őszintén piszok nehéz volt azt a részt látni, amikor szerintem körülötted mindenki hitte, hogy te ezt tudod és képes vagy, és hogy te ezt valami milyen hihetetlen mértékben nem voltál képes elhinni önmagad számára, ami rengeteg nehézséget okozott valójában neked. És hogy mi volt az a pont, amikor, illetve mi segített abba, hogy ezt átgondolt, vagy hogy ez egy átbillenty. Mert én azt láttam, hogy nagyjából teljesen mindegy volt, hogy mit mondunk. Tehát te ragaszkodtál ahhoz, hogy ez nem fog menni. De aztán valahol egyszer csak történt valami, és hogy ez mi. Hát most mondanám azt, hogy kellően sokszor mondtátok, hogy ez nem jó így, de nem ez volt. Mélypont kellett hozzá. Tehát az, hogy egészen egyszerűen már
nem tudok jobb szót rá, hogy megunjam, hogy ilyen vagyok, hogy tudom, hogy én ettől tudok jobb is és több is lenni, és valahogy innen elhatározás kellett, hogy fel kell, hogy álljak. Meg nyilván kellett egy jó tapasztalat is hozzá, tehát azért segített az, hogy azért azok a jó eredmények, ezek apránként azért jöttek és próbáltak ezek is engem megerősíteni. Másrészt meg egészen egyszerűen le kell szerintem kerülni ahhoz egy nagyon-nagyon mély pontra, aminél azt mondja az ember, hogy hát akkor ez most már így elég volt. És valahonnan innen fel kell állni. És a legnehezebb szerintem megtalálni azt a pontot, amikor azt mondod, hogy nagyon mélyen vagy, és innentől lefelé már nem akarok menni. Ez az egyik legnehezebb, és talán egy picivel még nehezebb az, hogy innen megtedd az első lépést. Amikor a gödörbe vagy, akkor egy kicsit kilássál a gödörből, és ne csak azt lát, hogy fölötted van egy fény, amit soha nem fogsz elérni, hogy egy kicsit kilássál abból a gödörből, hogy bizony azon túl is van élet. Ezt a pontot nagyon-nagyon nehéz megtalálni. Ezt ebben mindenféle dolog tud segíteni. Barátok, munka, sikerek, de bele kell kapaszkodni mindenbe. És én is mondanám egyébként, ha kismamák nézitek most ezt a felvételt, hogyha bennetek is lesz aggodalom, akkor higgyetek magatokba, mert meg fogjátok tudni csinálni. Nem mondom, hogy könnyű lesz, mert nekem se volt az. De mindenki meg tudja csinálni, és meg fogjátok tudni ti is csinálni. Úgyhogy welcome, gyertek! Rendben, nézek hátra, és hogy van még kérdés. Esetleg onnan online is jött egy kérdés, ez picit talán ebből a kontextusból kifelé mutat. Marketingesként milyen skilleket tudtál a munkádból az előadásod felkészülésében felhasználni? A beszélőkészségemet. A beszélőkészségedet? Talán. Prezentációt is tudok készíteni. Ez nagyon érdekes kérdés, miért is. Talán az íráskészségemet, nagyon sokat írok egyébként, és hát nyilván volt egy szöveg, amiből felkészültem, és azt gondolom, hogy itt elég mélyre ható dolgokat sikerült leírnom, ami számomra is meglepő volt. Tehát most rá voltam kényszerítve arra, hogy ezek a gondolatok, amiket most így próbáltam nektek szóba előadni, ezeket le is kellett, hogy írjam, és hát magamnak is meglepő dolgok voltak, mint hogy egy naplót írtam volna a saját életemről, ami eddig még soha nem történt velem, nem vezettem naplót, és olyan jó esélyérzés volt ezt leírni, hogy az íráskészség, az, hogy szeretek dumálni, az, hogy szerintem átjött, nagyjából ezek azok. Köszönjük szépen, Zita. Esetleg van még a teremben kérdés? Nézek körül. Kezek nincsenek a magasban, úgyhogy egy óriási tapsot szeretnék kérni Zitának. Köszönöm szépen.